Na, szevasztok srácok, itt lennénk egy újabb videóban. Itt vagyunk a városban, egy rendezvényteremben. Jelenleg ebben a rendezvényteremben 3 osztály fog szerepelni, valamilyen előadás, nem tudom. És egy közvetlen mellettünk lévő teremben pedig lesz a konkrét ballagási este 8-osoknak. 3 osztály lesz. És most kicsit teszteljük a setupot így a videó kedvéért is, meg magunkért is, igazság szerint, de viszont eléggé meg vagyok elégedve vele. Úgyhogy igazság szerint csak egy sub van, meg ugye a The Box, de viszont elég jó. És ez még csak 30-40% hangerő. Megjöttek az új Gravity állványok is. Döntött adapterrel kurva jól néz ki. Most jelenleg olyan 2-2,5 méteren van, 3, olyasmi. De tökéletes. Ugye leginkább arra voltam kíváncsi, hogy augusztus végén lesz egy esküvő, egy rendezvényünk, és hogy a cucc az elégséges lesz-e, mert ugye az esküvőn az nagyjából 150 fő környéke lesz, és oda általában ugye 2 topláda, 2 szubot szoktak vinni, de most ez van és ennyi lesz, és nagyon kíváncsi voltam, hogy elég lesz-e. Főleg így, hogy a 2500 Hz tartományból 2 decibelt visszavettem, így csinált egy olyan faszagörbét, hogy konkrétan tegnap volt egy másik rendezvényünk, a tánctér egy olyan 20x20-as terem volt, és tér akarom mondani, és abban a 20x20-as tánctér közepére belőttem a cuccot, a hangfalakat, a szubot is, és full hangerőn nem volt sok. Még nagyon kellemes volt full hangerőn is egy 40 négyzetméteres területen, hát az pedig mi? Az nagyon kevés. Úgyhogy erősen örülök neki. Úgyhogy így most már kevésbé félek az esküvőtől is. Na, de majd még jelentkezünk a további videókkal is. Most jelenleg csak egy topládát hoztam, mivel hogy kevesebbet kelljen pakolni, majd miután itt végeztünk az alatt a kevés idő alatt. Na jó, csumi srácok!